A tervek szerint összesen 10 000 gyermek fogja majd közre a parlamentet, délután pedig belülről is megnézhetik az országházat. Komlóról 2 iskolából összesen 50 diák indult vonattal Budapestre a rekordkísérletre. Már tavaly is voltunk ezen a gyermekrekordkísérleten. Akikkel most megyünk, ők szakiskolások, és úgy gondoltuk, hogy elég komolyak ahhoz, hogy a parlamentet is megtekintsék, és részt vegyenek egy ilyen komoly gyermekrekordkísérletben. A látványos rekordkísérlet 10 óra 15 perckor kezdődik. A parlament előtt van tudósítónk, Szaplóncai Laura. Szervusz Laura, összeállt már az élőlánc? Egyelőre még nem állt össze az élőlánc, de ez bármelyik pillanatban megtörténhet. Nézők is láthatják, ugye, hogy a gyerekek még itt állnak körülöttem, de az előbb már megindult a mozgás itt a parlament körül, tehát hivatalos program szerint ugye 10 óra 15 perckor kellett volna összeállni az élőláncnak, tehát akkor már elvileg a gyerekek körbeálltak volna a parlamentet. Várhatóan ez nem sokára be fog következni. Egyébként, ahogy hallhatták, igen, körülbelül 10 000 gyermek van itt a parlament környékén, ebből 9 000-en érkeztek vidékről, tehát túlnyomó többségük vidéki. A rendezvény fővédnöke egyébként Schmidt Pál köztársasági elnök, aki az ígéretek szerint ki fog látogatni ide a helyszínre. Egyelőre őt még nem láttam. A rekordkísérletet a Sri Chinmoy alapítvány szervezte, ők szervezik egyébként a világharmónia futást is. Ezt 1987-ben Sri Chinmoy, egy Indiából származó békefilozófus alapította. Abból a célból, hogy kifejezzék az emberiség igényét a világharmóniára és az egységre. A gyerekek láthatják, hogy lassan indulnak, illetve a háttérben én látom, hogy lassan indulnak már. Akkor tudják, hogy jó helyen vannak, hogyha a megfelelő színű lufikat látják, mert hogy a parlament körül a kerítésre, illetve a fákra színes lufikat függesztettek ki, így koordinálják a 10 000 gyermeket. Egyébként a gyerekek utána meg fogják nézni, meg fogják tekinteni a parlamentet és a Szent Koronát is. Volt lehetőségem beszélni egyébként az egyik főszervezővel, aki a költségekről annyit mondott, hogy mindössze 2-3 millió forintjába kerül a program az alapítványnak. Megköszönte egyúttal a különböző busztársaságoknak, illetve a MÁV-nak azt, hogy a sok ezer gyermeket ingyen utaztatták, tehát nekik ezért nem kellett fizetni. Lassan elkezdődik a program. A helyszínről ennyit, a szót visszaadom a stúdiónak. Szaplóncai Laura, köszönjük szépen a tájékoztatást.